Köszönöm, vetted a lapot! Épp, hogy átsétálunk a lamezzó! Ádám, vegyez, csördet, markez. Mennek az oltások, hát most majd lesz ez a kis kanca, és amilyen vérmérsékletem van, gondolom majd én megfogom, majd én megmutatom, de ő ennek a kancára tényleg oda kell figyelni. Öbből el vagyok, ez valahogy úgy nem akar engem. Hagyom. Nem tudom. Kicsit olyan kis, elkapott. Bazzik, bemegyek, a boxba csinált a Franciaországot, Deauville-be, és ha hazajöttünk, minden rendben, gondolt egyet, és így megemelt, hallod, besúnyítva, elkapta a jackimet, és így fölemelt. Kanca létére. Csak eszembe jutott az egész életem, hogy ha minden nő így emelgetett engem, ugye olyakat ledurrantottak, meg alám rúgtak. Mondom, bazd meg, na akkor vettem még egyet. Nem volt elég ez a 44 vagy 48 darab kanca, ami az életembe úgy jött. Még veszek egyet, aki ugyanezt csinálja. Hihetetlen, de érdekes az élet. Erre könyvet itt szeretnék írni, komolyan mondom. Veszek egy kancani, ugyanazt csináltam, de Orcsi, meg sorolhatnám a neveket. Ugyanaz. Megemelnek, alám rúgnak, és még beugatnak, hogy hello, kussolj be, meg nem tudom. Na, ott az állatorvosban álltunk. Jó, tehát itt van az Ádám csődike, itt van a Red Jazz, itt van a Pavel szürke, és itt van ördög. Semmi más nem lesz, mert beoltjuk, amit be kell, azt csókolom, viszont látod, minden ló kín volt, azt hozzá kell tennem. Tehát nem kell félni, hogy nem. Csak a három jelmény most úgy van, hogy csak palikba volt. Na jó, hajde, megyünk a kancához, és kitalálom, hogy nagy pofám van, majd én megoldom, vagy inkább kussoljak be, aztán nem tudom, mert magamtól oda mennék, azt hello, leteperem, meg, na mindegy, szerintem